Sziasztok gyerekek! Sok szó esik manapság a világban zajló nagy átalakulásról, a Föld újjászületésének, szülési fájdalmainak az észleléséről, az idő jeleiről, a nagy átalakulás vagy a nagy visszaállításról, ahogy mondják. Ugyanakkor azt tapasztaljuk, hogy néhányan elég hangosan verik a tamtamot, többek pedig édesdedet alusszák álmukat, nem reagálnak. És vajon mi lehet ennek az oka? Hát, ha egy felhevült nyári napon fejest ugrunk a Balatonba, ami egyébként az orvosok szerint veszélyes, mert szélhűtést is kaphat az ember, vagy szívinfarktust, hogyha hirtelen nagy a változás, ugye a felhevült testnek a hideg víz, de azt észreveszi az ember, arra reagál. Na most az este, az pedig mindig úgy jön el, hogy hát most még süt a nap, még mindig világos van. Észre se veszem, ahogy lépésről lépésre sötétedik, egyre sötétebb, a szemem hozzászokik az egyre kevesebb fényhez, és akkor a végén csak akkor veszem észre, amikor már fölnézek az égre, és a csillagokat látom. Ugyanez van hajnalban is, hogy pár ilyen álmatlan éjszakán megfigyeltem, hogy hajnali 3-kor kikönyököltem az ablakba, és akkor ugye néztem a látóhatárt, és mindig akkor tűnt csak föl, hogy már hajnalodik, amikor már egészen világos volt. Nem tudtam elkapni azt a pillanatot, mert annyira átmenet nélkül történtek a dolgok, és most is ez a helyzet, hogy sokféle esemény történik, és a felszínen össze tornyosuló szennyes hab az elvonja a figyelmünket, hogy a mélyben történnek a nagy átalakulások. Nyissuk fel a szemünket, és figyeljünk, hogy minél hamarabb, minél jobban meglássuk a lényeget, és ezzel önmagunkat is a tudatosság magasabb szintjére emeljük. Sziasztok, gyerekek!